Sziasztok! A sörfőzés óta eltelt 7,5 nap. Most már napok óta nincsen bubizás a kotyogón, úgyhogy az erjesztésnek vége. Ebben a videóban egyrészt elmondom, hogy mi az, amit az ilyen egyszerű kotyogós erjesztőtartályos erjesztésről szerintem tudni érdemes, másrészt pedig megmutatom lépésről lépésre a palackozás teljes folyamatát, megmutatom, hogy én hogyan és mivel szoktam fertőtleníteni, hogyan széndioxidosítom a sört, tehát hogy mit és hogyan teszek bele ahhoz, hogy bubi legyen a palackban, és megmutatom azt is, hogy én hogyan zárom le a palackokat többek között, meg még egy csomó minden. Tartsatok velem ma is! Először nézzük meg, hogy idáig hogyan jutottunk el, hogy leérjett a sörünk. Az előző videó végén láthattátok, hogy hogyan került be a sörlé az erjesztőbe, és azt is, hogy még rajta kívül mi került be. Részletesen nézd meg ott, ha még nem láttad. Most csak annyit, hogy a sörlét ilyenkor gyorsan le kell hűteni arra a hőmérsékletre, ami a használni kívánt élesztő számára megfelelő. Ez az ilyen felső erjesztésű söröknél általában 17-25 Celsius között van. Most egy West Coast Ale élesztőt használtam, amit fél órával az erjesztőbe rakás előtt 1 deciliter vízbe tettem, és utána ezt a masszát öntöttem a sörlébe. Én ennél a sörnél, hogy gluténmentes legyen a végeredmény, 10 ml Clarity Ferm enzimet is tettem az erjesztőtartályba. Azért pedig, hogy még jobban kijöjjön majd a citra hidegkomlózás aromája, került 1 g aromazim enzim is a sörlébe. Ez az ilyen komló hangsúlyos söröknél, mint például az APA, segíti a komló aromáknak a kiteljesedését, egy nagyon picit a keserűségből visszavesz. Ezekről és más adalékanyagokról majd egy következő videóban lesz szó részletesebben. Az erjedés másnap reggelre beindult. Ilyenkor, amíg van oxigénje, az élesztő felszaporodik, majd ezután kezdi a cukrot széndioxiddá és alkohollá alakítani. A széndioxid a tartály tetejébe helyezett, vízzel részben feltöltött kotyogón keresztül távozik. Az erjedés harmadik napján egy hálós hidegkomlózó zsákot forró vízben fertőtlenítettem, majd 75 g citra komlót tettünk bele, és bekötözés után ment bele az erjesztőbe 4 napra. A sörök többségébe ilyen módon hidegkomló nem kerül, de az American Pale Ale az egyik sörtípus, amibe szokás tenni, hogy a keserűség növelése nélkül legyen nagyon intenzív komló illata. Azt, hogy az erjedésnek vége, azt leginkább onnan lehet tudni, hogy már itt nincsen bubizás a kotyogóban, tehát a kotyogó nem kotyog. Viszont, hogyha biztosra akarsz menni, akkor meg lehet azt csinálni, hogy kell egy mintát venni, és a sörlé fokolóval lefokolni, és utána 2 nappal egy újabb mintát ugyanúgy megnézni, és hogyha a kettő között már nincsen fajsúlyváltozás, akkor ez azt jelenti, hogy az erjedés már teljesen leállt. Régen az volt a tanács, amikor én kezdtem a sörfőzést több mint 10 évvel ezelőtt, hogy hát legalább 10 napot kell várni, hogy az ember biztosra menjen, de akár 2 hetet is lehet. Igazából szerintem ez nem érdemes, mert általában 5-6 nap után már mindig leszokott állni az erjedés, nyilván néhány napot még ráhagyhatsz, vagy pedig megcsinálod azt, hogy egymás után 2 nap eltéréssel leméred, és akkor abból látni fogod, hogy teljesen le van erjedve a sör. Nálunk is már ez a helyzet, úgyhogy eljött a palackozás ideje, megmutatom, hogy hogy csinálom, de először nézzük meg, hogy hogyan kell előkészíteni az üvegeket ahhoz, hogy meg lehessen őket tölteni. Én általában ilyen fél literes üvegeket használok, és ilyenből van itthon 9 rekesznyi. Ahogy már egy korábbi videóban mondtam, ezeket olyan helyeken szereztem be, ahol ilyen italnagykerbe, ahol üvegvisszaváltással is foglalkoztam, oda mentem, hogy mondtam, hogy vennék üres üveget rekesszel, és mondták, hogy rendben válogassak, és a visszaváltási áron el lehetett hozni. Nem tudom, hogy most ebbe a mohós rendszerbe hogy van,
Minden esetre én így szereztem be, és akkor így van itthon bőven mindig, amikor palackozni kell, meg ezen kívül még ilyen 3,3 decis üvegeket is szoktam használni. A feleségem, a Gabi sokszor inkább ilyen kisebb adag söröket inna, és ezért ilyenbe is szoktunk palackozni. Ezek például duvelles üvegek, ami jó erős, kupakozható, de vannak itthon ilyen kis csatosak is. A lényeg, hogy bármilyen üveget is használok, nyilván ezek mind újrahasznosított üvegek. Én mindig, amikor kiürül egy palack, akkor azonnal a csapnál meleg vízzel többször el szoktam öblíteni, hogy ne maradjon benne semmi, mert hogyha beleszárad a sör, akkor ezt egyrészt sokkal nehezebb eltávolítani, másrészt meg így bepenészesedhet, meg ilyesmi, ez semmi esetre sem jó. Érdemes egyből meleg vízzel kiöblíteni, és aztán fejjel lefelé beletenni a mosogatóba, a szárítóba, és akkor így fizikai szennyeződés nem lesz már benne, és akkor utána én így fejjel lefelé tárolom a palackokat a rekeszben. Hogyha nagyon piszkos a külseje, mint ahogy ezek porosak, akkor érdemes most a fertőtlenítés előtt leöblíteni őket egy kis vízzel, hogy ez az ilyen por ne legyen rajta, és utána jöhet a fertőtlenítés. Hogyha esetleg meg mégis valami fizikai piszok is lenne benne, mert azért az öblítés ellenére elő szokott fordulni, főleg így idővel, többszöri használat után, hogy ilyen opálos, ilyen kis fehéres, vékony, filmszerű lerakódás lesz az üvegnek a belsején, és ezt leginkább valahogy fizikailag valamilyen üvegmosóval kellene eltávolítani, de az a baj, hogy még mindig nem találtam meg a megfelelő üvegmosót, ugyanis jelenleg is van itthon ez a három, ez a fehér, ez egyszerűen nem fér bele az üvegeknek a nyakába. Ez a igazi klasszikus, hagyományos üvegmosó, ez remekül belefér, de látod, hogy olyan a kiképzése, hogy itt van egy ilyen ecsetszerű rész, meg ez a henger alakú rész, és az a helyzet, hogy ha beledugod az üvegbe, ez az ecset az alját jól kitisztítja, ez a henger alakú rész az oldalát jól kitisztítja, de itt, nem tudom mennyire látszik, itt lesz egy ilyen 2 centis az aljától egy kicsit följebb, egy ilyen körülbelül 2 centis csík, ahol se ez az ecset része, se a hengeres része már nem ér hozzá, és itt ezen a részen nem tisztítja meg, tehát ez se az ideális, és ezt a harmadikat, ezt pedig néhány nappal ezelőtt vásároltam valamelyik ilyen drogériában, hogy majd ez végre megoldja a problémát, de ez meg egyszerűen akárhogy is nyomom ezt a szivacsot a végén, egyszerűen nem fér bele az üvegbe, én nem értem, hogy akkor ez milyen üvegmosásra fejlesztették ki, úgyhogy na, erre még nem találtam jó megoldást, hogyha van olyan üvegmosó, ami nektek bevált, és mindenhol az üveg teljes belsejét ki lehet vele mosni, akkor azt írjátok meg kommentbe, mert baromira kíváncsi vagyok rá. És amúgy meg még erre a célra próbáltam a ultrahangos tisztítót is használni. Van itthon egy 10 literes vevoros, de az a helyzet, hogy egyrészt az nagyon lassú, tehát beleraksz 3-4 üveg fér bele abba a viszonylag nagyméretűbe is, és akkor legalább egy negyed órát kell járatni. Tehát azzal egy 50-60 palackot megtisztítani, ami mondjuk így egy adagnak a palackozásához kell, hát az végtelen ideig tart, meg nem is igazán tökéletesre tisztítja meg, úgyhogy igazából az a metódus sem vált be erre. Én a fertőtlenítéshez ilyen 75%-os foszforsavat használok, most már. Régebben az volt a koncepció, hogy ezt a Chemipro oxit használtam, ez egy ilyen fehér por, ebből mértem 5 grammot literenként, és akkor egy 4-5 literes vízmennyiségben így megfürdettem az üvegeket, és utána fejjel lefelé visszatettem a rekeszbe, hogy száradjanak, meg lecsöpögjenek. Igazából ez nem volt rossz az esetek többségében, de 1-2 alkalommal azért voltak befertőződések, ezért váltottam a foszforsavra. Amúgy ez az oxi, ez tisztítása nagyon jó, tehát például a főzés végén a sörfőző automatának a kitisztítására nagyon jó, teszel bele meleg vizet, meg ilyen oxit, ez aktív oxigént fejleszt, és akkor mindenhonnan végig keringteted a szivattyúval
a gépbe ezt a folyadékot, és akkor ez így az aktív oxigén így pezseg, és mindenhonnan leszedi a rárakodott dolgokat, tehát tisztítása nagyon jó, meg tulajdonképpen fertőtlenítő hatása is van, de szerintem arra nem tökéletes. És a foszforsav az viszont brutál, úgy érdemes használni, hogy 15 ml-t kell belemérni ebből a 75%-os foszforsavból 1 liter vízbe. Mindig először a vizet kell beletenni az edénybe, és ahhoz kell hozzáadni a savat, nem pedig fordítva. Ez egy 5 ml-es fecskendő, úgyhogy ezzel 3 adagot belemérek, és látjátok, hogy védőszemüveg van rajtam, hát nem véletlenül, ugyanis ez a tömény sav, ez nagyon brutál maró hatású, meg még igazából a felhígítva se nagyon egészséges a szembe se kerülve, úgyhogy na. Meg természetesen gumikesztyűt is kell viselni az ilyesmihez, meg hogy ne fröcsögjön itt mindenhova szerte szét, egy ilyen fehér lavorban csinálom ezt az egészet. Megmutatom, hogy itt a sörös rekesz alá is tettem egy ilyen műanyag tálcát, hogy majd beleteszem fejjel lefelé az üvegeket, hogy kicsöpögjenek, akkor sem mindenhova folyjon ez a foszforsav, hanem ott a tálcába összegyűjjön. Na, elkészítettük az 1 liternyi oldatunkat. Ilyenkor nem csak az üvegeket kell kifertőtleníteni, hanem minden mást, amivel érintkezni fog a sör. Most a palackozás előtt mérünk egy fajsúlyt, hogy meg tudjuk állapítani a kezdeti és a mostani végső fajsúly alapján, hogy mennyi lett az alkoholtartalmunk. Ennek a számolását majd egy kicsit később, tehát magát a mérőhengert és a fokolót is fertőtleníteni kell. A kupakokat, amiket használni fogunk az üvegekre, ezek így vegyesen, van amelyik csatos, van amelyik nem, tehát azokra ilyen kupakokat fogunk használni, ezeket bármilyen sört főző boltban lehet kapni, és ugyanolyan, mint a gyári sörös kupak. Majd mutatom ezt is, hogy mivel kell rányomni, ezt is fertőtleníteni kell, meg ezt a szifont, amivel a palackokat tölteni fogjuk, majd mutatom, hogy működik, ezt is ki kell fertőtleníteni, tehát mindent, amivel a sör érintkezni fog a palack lezárása előtt. És közben meg elkészítjük azt a cukoroldatot, amivel a sör szén-dioxid tartalmát elő fogjuk idézni. Ugye mivel ez az erjesztő tartály ez nem zárt, hiszen a kotyogón keresztül a szén-dioxid az folyamatosan elmegy belőle, ezért ahhoz, hogy a palackban, a zárt palackban nekünk bubis legyen a sörünk, a palackozáskor kell hozzá plusz cukrot adagolni, hogy majd a lezárt palackban az a plusz cukor leerjedve megfeltermelje azt a szén-dioxid mennyiséget, amire szükségünk van. Hát általában ez sörtípusonként meg ízlés szerint is változó, de mondjuk ilyen 2 és 3,5 g per fél liter mennyiséget szoktak javasolni, tehát mondjuk 4 és 7 g per liter közötti cukormennyiséget én a fél literes palackra számolom. Nekem ez a 2,5 g egy fél literes sörhöz ez vált be, én sima kristálycukrot használok, fogok egy ilyen literes kis mérőkancsót, és kiszámolom, hogy összesen mennyi cukorra lesz szükségünk, hogy biztos elég legyen, én 30 literrel számolok, az azt jelenti, hogy az ugye 60 adag, 60 fél literes adag, tehát 2,5 g szor 60, az 150, tehát ebbe gyorsan belemérünk ezzel a kis konyhai mérleggel 150 g kristálycukrot. És a következő lépésünk pedig az, hogy én egy 5 ml-es fecskendővel szoktam a cukoroldatot belemérni a palackokba, ezért most ezt a cukrot úgy fogom felhígítani, hogy ez a 2,5 g-nyi cukor, ez 5 ml oldatban legyen. Az azt jelenti, hogy ha 60 darab 5 ml-es adagot akarunk készíteni, az ugye 300 ml, tehát ezt a cukrot most annyira kell felhígítani, hogy itt 300 ml-ig legyen
folyadékkal a mérő pohár, tehát adok hozzá annyi vizet, hogy összesen 300 ml folyadékunk legyen. És most pedig, hogy egyrészt jól feloldódjon, mert így a hideg vízbe ez a sok viszonylag nagy mennyiségű cukor nem annyira szeretne feloldódni. Másrészt meg, hogy fertőtlenítsük, megy be a mikróba, felmelegítem addig, amíg elkezd forni, és ez egyrészt ugye fertőtleníteni is fogja a folyadékot, másrészt a forró vízbe könnyen eloldódik a cukor, és akkor ezek után letakarva itt hagyjuk hűlni addig, amíg a palackok fertőtlenítésével végzünk. Amit mostanában már víz- és fertőtlenítőszer takarékos módon úgy csinálok, hogy nem azt csinálom, hogy csinálok egy 4-5 liter oldatot, és abba megfürdetem a palackokat, hanem beszereztem egy ilyen pumpás fertőtlenítő palackmosó szerkezetet, ebbe bele kell valamennyit önteni ebből az oldatból, és akkor utána úgy működik, hogy fogod a palackot, és így, ahogy lenyomod, látszik, hogy így belespricceli a belsejébe, és így tökéletesen a belsejét átmossa, és utána szépen ez mehet vissza kicsöpögni a ládába. Azoknak, amik ilyen csatosak, azoknak természetesen a csatját, azt is érdemes magát, ezt a dugót, meg a gumikarikát is belemártani az oldatba, hogy az is fertőtlenítve legyen. Na, a palackok kész, itt csöpögnek, egy ideig azért hagyjuk hatni a savat, és a többit addig lefertőtlenítem, ez az 1 liter, ez igazából bőven elég mindenhez, ide beleöntöttem a mérőhengerbe, egy kicsit megázik benne a fokoló, meg így a mérőhengernek a belseje is fertőtlenítésre került, és azon kívül a maradékot ide ráöntjük ezekre a kubakokra. Azokat is átöblítjük vele. Hát a fecskendő meg már akkor elég jól kifertőtlenítődött, amikor a töménysavat szívtuk vele. És ha esetleg aggódnál, hogy ezáltal valami csúnya vegyszer, egy foszforsav kerül bele a sörünkbe, hát meg tudlak nyugtatni. A foszforsav egyrészt eszméletlenül kicsi mennyiség kerül így bele, hiszen kicsöpög a nagy része, ami benne marad, az az egy cseppnyi, ráadásul ilyen higításban az szinte semmi. Másrészt ez valójában egy olyan anyag, amit az élelmiszeriparban nem csak fertőtlenítésre használnak, hanem például a kólában fel is van sorolva az összetevők között a foszforsav, tehát konkrétan direkt tesznek bele a savanyúság szabályozásához, de például a sörkészítésnél is, akár a víz keménység csökkentésére, a pH-nak a savas irányba való eltolására is lehet használni, tehát valójában ilyen mennyiségekben ez nem egészségtelen, hanem fogyasztható. Nyilván nem arról beszélek, hogy így áll belőle, mert az nagyon is káros lenne, hiszen marja a szöveteket, de ebben a mennyiségben, ilyen higításban ez semmi problémát nem okoz, sőt, nagyon kis mennyiségben élelmiszeripari alapanyagként is használják, szóval ezzel igazából semmi probléma nincsen. Én ezt a fajta műanyag
palackozó szifont már nagyon régóta használom, úgy működik, hogy itt a végén egy rugó ellenében van egy ilyen kis zárókupak, és akkor ahogy majd mutatom, felnyomod rá az üveget, akkor az benyomja ezt a palackot, vagy ezt a kis pöcköt, és akkor ereszti a sört. A korábban használt műanyag erjesztő vödröknek a csapjára ennek a gyári kis műanyag adapterével szuperül fel lehetett húzni, pont jó méretű volt. Ennek a rozsdamentes anyagú erjesztőnek a csapja nem olyan átmérőjű, ezért kellett egy kicsit barkácsolni. Egy ilyen 8 mm belső átmérőjű szilikoncsőből vágtam egy rövid darabot, annak az egyik vége ráment egy bilincsel a műanyag palackozó szifonra, a másik vége meg ide rámegy, egy másik bilincsel ide rámegy erre a csapra, és akkor igazából olyan nagyon a bilincs nem is számít, mert magától is ráfeszül. Meg még annyit kell megtennünk, hogy itt felszabadítjuk a levegő útját, hiszen ahogy majd ereszteni fogjuk a sört ki a tartályból, ugye itt fölül levegő kell, hogy menjen utána, hogy ne alakuljon ki vákuum az erjesztő tartály belsejébe. Az ilyenfajta kotyogóknál egyszerű a dolgunk, levesszük a tetőt, és ezt a kis műanyag kupakot ki kell venni, és ezzel így fel tudjuk szabadítani a levegő útját azon a középső csövön. Hogyha olyan kotyogónk van, ami ilyen S alakú, akkor azt nem tudjuk ilyen egyszerűen megoldani, ezt az egész kotyogót ki kell venni, és akkor már is úgy lesz szabad a levegő útja. Most kinyitom a csapot. Én a legelejét a sörnek egy ilyen tiszta pohárba szoktam gyűjteni, mert általában ilyenkor még valamennyi az aljára lerakódott élesztő is jön, és aztán leülepedés után majd ezt is beletehetjük egy palackba. Igazából ez, látod, kicsit opálos, de teljesen rendben van, úgyhogy ezt így én már palackozásra megfelelően ítélem. Ó, az illata nagyon jó, a hideg komló, citrusos illatát adja, nem akármi. Úgyhogy jöhet a fajsúly mérés. Én Balling fokos mérőt használok, ezt szoktam meg, természetesen lehetne más mértékegységet is használni, vagy más fajta skálát. Igazából ezeket át lehet számolni egymáshoz. Na nézzük. Ilyenkor ugye hát le kell olvasnunk, hogy amennyi kiemelkedik a fokolóból, vagy 2,5-ig, ha jól emlékszem 11,5 volt, tehát összesen ugye 9 foknyi cukor erjedt le belőle. Nagyjából a cukortartalomnak a fele az széndioxiddel, fele alkohollá válik durván, tehát ez a 9 százaléknyi leerjedt cukor nagyjából 4,5 százaléknyi alkoholtartalmat eredményez, ami tulajdonképpen egy apánál teljesen jó, hát olyan alsó határ, de elfogadható, viszont a palackozó cukor még egy nagyon kicsi alkoholt hozzá fog adni, tehát mondjuk olyan 4,75 százalék alkoholtartalma lesz, az tulajdonképpen teljesen rendben van, nekem nem hiányzik, hogy egy sör nagyon magas alkoholtartalmú legyen, az élvezeti értékéből ez nem von le, hiszen az íze és az illata az nem lesz kevesebb ettől, úgyhogy ez így szerintem teljesen rendben van. Na és a palackba eresztés előtt jöhet a cukor. Én úgy szoktam csinálni, hogy kirakok ide magamnak 5 üveget, de természetesen ez már részletkérdés, hogy csinálod, és akkor abba belenyomom a megfelelő mennyiségű oldatot. Azt valaki kérdezte egyébként múltkor hozzászólásban, hogy miért nem csinálom azt, hogy bekeverem a megfelelő mennyiségű ilyen oldatot, és akkor beleöntöm az erjesztőbe, és akkor nem kell már így palackonként szórakozni vele, de egyrészt
nem szeretném ilyenkor már mert ugye ahhoz össze kellene keverni az erjesztőben lévő teljes folyadékmennyiséget a cukoroldattal, viszont akkor felkeveredne az aljáról a leült élesztő, és az egész cucc nagyon zavaros lenne. Azt meg nem lehet megcsinálni, hogy előtte nap hozzákevered, aztán másnap palackozod, mert akkor addigra az is már elkezdene leerjedni benne. Meg hát így sokkal pontosabban lehet adagolni, hiszen minden palackba pont annyi kerül, amennyi kell. Ugye ezek most a 0,33-as üvegek, tehát akkor abba nem 5 ml, hanem 3,5 ml kell ebből az oldatból, hogy ugyanannyira legyen majd tőle bubis, vagy hát 3,3 ml. És akkor egyszerűen ezzel a fecskendővel ezt a kimért oldatmennyiséget belenyomom mindegyik palackba, és utána a szifonon keresztül, ugyanúgy, ahogy az előbb láttad, a mérőhengerbe is beleeresztettem, ugyanúgy beleeresztem a sört, már mutatom is, meg hát a mérőhengerbe kimért mennyiség sem veszhet kárba, mivel a mérőhengert is fertőtlenítettük, nyugodtan lehet palackozni a benne lévő sört is, úgyhogy azt is az első palackba bele is öntöm. Tehát így működik a szifon, hogyha így felhúzod rá a palackot, akkor az aljával, a palack aljával felnyomod azt a kis pöcköt, és akkor így bele lehet ereszteni a megfelelő mennyiségű sört. Én ide a nyaknak az aljáig szoktam ereszteni, és ennyi. Azt közben elmondom, hogy egyrészt engem nem zavar, hogy ilyen zavaros a sör, mert szerintem ez nem probléma. Egyébként majd a palackban is szépen le fog ülepedni, és hogyha óvatosan töltött ki néhány hét után már, akkor sokkal tisztább sört lehet kitölteni a palackból. De amúgy az úgynevezett cold crash eljárással lehetne ezt a tisztaságot jelentősen növelni már ilyenkor a palackozáskor. Ehhez egyszerűen azt kellene tenni, hogy a palackozás előtt az erjesztőt betenni egy hűtőbe, és ilyen 5 fok alá lehűteni mondjuk 2 napig, és ekkor az élesztőnek az életműködése teljesen leállna, még az a maradék kevés is, ami esetleg működik, vagy hát annyira lelassul, hogy teljesen leül az erjesztő aljára az összes, vagy legalábbis jóval nagyobb része, mint így, és akkor egy még tisztább sört lehet palackozni. Nekem jelenleg erre, mert azért ahhoz, hogy ezt az erjesztő tartályt így betedd egy hűtőbe, hát gyakorlatilag ahhoz egy külön hűtőszekrényt kellene tartani, tervben van. Úgyhogy a jövőben ezt is meg fogom majd nektek mutatni, hogy milyen az, amikor az ember cold crash csinál meg. Igazság szerint én még lágersört nem csináltam. Ugye ezek a hagyományos felsőerjesztési sörök, már az előző videóban is megbeszéltük, hogy olyan 17 és mondjuk 25 fok közötti hőmérsékleten erjesztődnek. Nyilván ez az élesztőtől is függ, hogy melyik fajtának mi az ideális. Viszont a lágersörök azok ennél jóval hidegebbe, tehát ilyen 15 fok alatti, esetenként jóval az alatti hőmérsékleten erjesztődnek, valamivel hosszabb ideig, és hát nyilván ezt is úgy lehet megcsinálni, hogyha az embernek van egy erre specializált hűtőszekrénye, amiben ezt meg tudja csinálni. Ahogy mondtam, beszerzés alatt van a dolog, úgyhogy lágersör készítés is jön majd a jövőben. Na itt ezt az első 6 üveget mindjárt le is zárjuk. Ugye most még csak így rátettem a kupakot. De először megmutatom, hogy én eddig milyen, már 3 féle ilyen kupakozó, tehát koronazáró készüléket használtam, és elmondom azt is, hogy miért van 3. Nyilván azért, mert az első 2 nem igazán vált be. Az egyik az ez,
egy ilyen nagyon egyszerű, nagyon olcsó készülék. Ugye ezek a cuccok úgy működnek, hogy ezt a kupakot, aminek most így szélesen így nyitva van a szája, ezt így rá kell nyomni az üvegnek erre az ajkára tulajdonképpen, és erre a legegyszerűbb egy ilyen, amit így rá lehet tenni, és hogyha egy kalapáccsal így néhányat ráversz, akkor ahogy az így lefelé leverődik a kupakon, így lenyomja a szélét, és ezáltal lezárja. Én nem is tudom, hogy ezt hogy gondoltam, hogy ez megfelelő lesz, meg azt sem nagyon értem, hogy ezt aki gyártja, az hogy gondolja, hogy ez megfelelő, mert valójában a leges-legelső használatkor az volt az érzésem, most gondolj bele, hogy ráteszed egy üvegnek a tetejére, és egy kalapáccsal vered, tehát basszus, egy üveget, na. Tehát egyszerűen annyira szörnyű érzés volt ezt csinálni, minden pillanatban attól féltem, hogy a következő ütésnél fog összetörni alatta az üveg, és kifolyni minden, meg csupa üvegszilánk minden. Egy üveg se tört el, de valójában ezt egyetlen egy sörfőzésnél, a legelsőnél használtam, mert egyszerűen szóval, na, szerintem ez nonsens. A következő az ez lett, ez már egy olyan elven működik, mindjárt majd mutatni fogom, hogy így, ha ráteszed az üvegnek a nyakára, itt mutatom, akkor ez a része, ami olyan, mint egy ilyen nagy állkapocs, az így rázáródik, és akkor utána, hogy lenyomod a kart, itt is ehhez hasonlóan egy ilyen henger alakú dolog van, ami így rácsúszik a kupakra, csak nem úgy kell ráverni, hanem így úgy nyomódik le, és akkor azáltal, ahogy így rámegy, lenyomja a kupak szélét. Ezzel az a baj, az elv már jó, de ezzel az a baj, hogy teljesen műanyag, szinte teljesen műanyagból van, és ezt azért jó néhány főzésnél használtam, de minden egyes kupak lezárásakor az volt az érzésem, hogy most abban a pillanatban fog eltörni valamelyik része ennek a műanyagnak, mert így hajlik egy kicsit meg. Szóval na, működik, de én ezt nem ajánlom, mert nekem az én számomra ezzel mindig kellemetlen érzés volt kupakozni, mert tényleg mindig minden pillanatban azt vártam, hogy most fog eltörni. És akkor ezért a harmadikra vettem egy ilyet, ami ugye ugyanúgy működik, ezt már mutatom is, akkor itt élőbe, így ráteszed, ez így rázáródik, és a kupak, vagy ennek a két karnak a lenyomásával itt középen ez a középső rész így lemegy, és így rányomja, látod? Így rászorítja a kupaknak a szélét, látod? Ez még itt nyitva van, ilyen széles, ez meg már rá van szorítva, és ez így tökéletesen zárt, olyan, mint a gyári, és ez viszont már nem csak, hogy jól működik, hanem olyan érzés is, mint ami ezt nagyon sokáig fogja tudni, és nem fog tudni eltörni. Úgyhogy én azt javaslom, hogy ti ne járjátok végig ezt az utat, és dobjátok ki a pénzt arra a másik kettőre, hanem egyből vegyetek egy ilyet, vagy vannak olyanok is, ilyen álló karos kupakozó, amibe egy ilyen karnak a lehúzásával lehet a kupakot rászorítani, azok is jók, de azok még ennél is egy kicsit drágábbak, az is egy tökéletes megoldás. Itt természetesen azt is meg lehetne csinálni, hogy az üveget ide közvetlenül a csapra, az üvegszáját ide a csapra hozod rá, megnyitod a csapot és feltöltöd az üveget, és aztán elzárod a csapot, és ezt minden üvegnél megcsinálod. De azért sokkal jobb ez a szifon, mert így nem csobog bele az üvegbe a sör, hiszen ez ugye itt a legalján tölti fel, és akkor folyamatosan az alján jön, és úgy telik fel az üveg. Ez azért fontos, mert ilyenkor a kész sörnél is, már az erjesztés során is, de a kész sörnél is nagyon fontos, hogy a lehető legkevesebb oxigénnel érintkezzen. Egyrészt, mert akkor van a legkisebb esély, hogy befertőződik, ha a legkevesebb levegővel érintkezik, másrészt meg akkor
nem oxidálódik, nem roncsolódik az íze és az illata, és ezt így lehet a legjobban elérni, hogyha egy ilyen alultöltős szifonnal nyomja tele az ember az üvegeket. Vagy hát a nyomás alatti erjesztőknél az megint egy más kérdés, ahhoz ott is valójában ehhez hasonló szifonok vannak, csak ott nem gravitációsan, hanem a szén-dioxid nyomás miatt jön ki. Ha minden jól megy, akkor nyomás alatti erjesztőt is fogok majd tudni bemutatni a számotokra a jövőben, úgyhogy erről is lesz még szó. Úgyhogy na, egy ilyen szifon ahhoz képest, hogy filléres tétel, nagyon hasznos dolog a palackozásnál. Na, hát ennyi lett. Ugye itt van 11 darab ilyen 0,33-as üveg, meg ennyi lett a fél literesekből, ez olyan 22 liter körülbelül összesen. Én nem nagyon szoktam a jelölést bonyolítani, fogok egy alkoholos filcet, és akkor ráírom ide a kupakra, mert az fölülről is látszik egy betűjelet, ami azonosítja, hogy milyen típusú sörről van szó. Mivel ez apa, ezért ezek egy A betűt kapnak, és az erjesztőbe pedig most már bele tudunk nézni. Itt látszik az a vonal, ameddig ért a sörnek a szintje, olyan odáig ott mindig így felszaporodik az élesztő, és alkot egy ilyen habcsíkot, és akkor ott van az aljában, abban a tasakban a komló. Látszik, hogy mennyire megdagadt, megtöltötte azt az egész nagy ilyen hálós tasakot, és hát ott az aljában maradt még egy kis sör, de igazából ennyi veszteség az már belefér a dologba, és hát most jön, hogy ezt ki kell takarítani. Úgyhogy ennyi volt a móka mára, a palackozásról. Ennyit, hát ilyenkor nyilván meg lehet kóstolni a sört, csak nem nagyon érdemes, mert meglepő módon ilyenkor még nagyon-nagyon más, mint amilyen akár csak néhány hét múlva is lesz. Úgyhogy én azt mondom, ja, hát ugye egyrészt kell a szén-dioxid kialakulásának is legalább egy hét, hogy bubis legyen a sör, másrészt meg a ízeknek és az illatoknak is valahogy úgy át kell változni, össze kell érni, és ehhez is kell idő, úgyhogy én azt mondom, hogy legalább egy-két hetet érdemes ilyenkor várni. Arról már megoszlanak a vélemények, hogy a sört innentől kezdve hűtve érdemes kondicionálni, vagy az első néhány napban még nem hűtve, hogy a szén-dioxid ki tudjon alakulni, és utána hűtve tartani. Van, aki szerint csak néhány hétig, van, aki szerint hónapokig, sörtípustól is függ. Az az igazság, hogy én nem szoktam hűtve tartani, egyszerűen nálunk most is legalább 3-4 rekesznyi különböző sör van korábbi főzetekből. Szerintem az nagyon, hogy mondjam, ahhoz nagyon jó homodúnak kell lenni, hogy valakinek tényleg annyi hűtője legyen, hogy ezt mindet hűtve tudja tartani. Úgyhogy én nem hűtve szoktam kondicionálni a söröket, hanem szobahőmérsékleten nálunk. Általában ilyen 21-2-3 fok van télen-nyáron. Szerintem ez megfelel a sörnek, és az az igazság, hogy én a saját főzeteimet a többségét nem is hűtve szoktam fogyasztani, mert én szerintem az illatok és az ízek jobban kijönnek, hogyha nem hideg, hanem szobahőmérsékletű a sör. Az emberek többsége, tudom, hogy ezt meg elképzelhetetlenek tartja, és csak is nagyon hidegen szereti. Hát igazából, ahogy a sör stílusokban, meg a komló mennyiségben, meg még nagyon sok mindenben, szerintem ez is ízlés kérdése. A lényeg, hogy a mai videóban ennyi fért, nyilván majd egy következő videó elején meg is fogjuk kóstolni, megnézzük, hogy miért sikerült csinálni most. Remélem, hogy ez a videó is hasznos volt a számotokra. Kérek egy lájkot, hogyha igen, iratkozz fel, hogyha még nem vagy, mert hát olyan dolgok következnek, amik még nem voltak, sőt szerintem olyan dolgok is következnek, amik még egyáltalán magyar nyelvű videóban nem voltak. Egyelőre nem akarok még sok mindent elárulni, mert szervezés alatt vannak, de a lényeg, hogy jönnek még nagyon érdekes sörfőzős videók a közeljövőben is. Elég sok részes lesz ez a videósorozat, úgyhogy tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!
Ja, és hát persze a munkának még nincs vége, csak ezt nem fogom már mutatni a videóba, hiszen mindent el kell mosni, el kell fertőtleníteni, hogy legközelebb is használható legyen. Úgyhogy én most még melózok azért 1 órát. Na, sziasztok!